Mai helyszínünk Budakalász, a Tamiya HP kupa második fordulója. Eltérül ez. Szervusz, Csuta Gábor vagyok az RC Portál online magazintól, kihez van szerencsém? Sziasztok, Micsevics László vagyok, RC-ről ez. Itt a Tamiya HP kupán először versenyeztek, ha jól tudom. Mi a tapasztalat, hogy érzed magad itt a versenyen, illetve hogy telnek a körök? Másodszor, mármint hogy ebben az idényben másodszor. Hát jó érezzük magunkat, inkább ezt mondom, törjük az autókat. Jól viselkednek az autók egyébként? Mi a tapasztalat vele? Az enyém jól viselkedik, én nagyon óvatosan vezetgetem, de a srácok azért összetörtek egy pár dolgot, most tanuljuk ki, hogy milyen ez az autó. Hányan jöttetek ide, mint csapat? Mint csapat, 6 autóval vagyunk most a buggy mezőnyben. Csak a buggyban indultak? Igen, hát a többi az nem nyitott, ez egy nyitott kategória, ahol indulhatunk. Ha jól tudom, akkor nemrégiben nyílt egy boltotok. Erről mesél nekünk egy kicsit, légy szíves. Igen, hát a webshop az már április óta működik, augusztus óta van egy rendes boltunk a Váci úton. Alapvetően Zansman nevű cégnek a márka képviselete vagyunk, az ő autóikat meg a mindenféle gönceiket hozzuk be. És milyen fajta autókat lehet itt megtalálni? Hát 1.8-as, 1.10-es autók vannak, 1.10-esben csak elektromosak, 1.10-esből szinte minden, tehát a triál autótól kezdve a buggy-n, trugin át minden van, 2 kerékhajtású, 4 kerékhajtású, mondom, ezek elektromosak, illetve 1.8-ban van buggy, truggy, monster, és talán short course is, igen. És csak azonos autókkal foglalkoztak, akkor kimondottan? Most jelen pillanatban igen, és mind márka képviselet működik. És tervezitek egyébként kibővíteni valamivel a boltot, vagy szeretnétek megtartani ezt a függetlenséget? Hát ez meg a jövő zenéje. Egyelőre ez most még marad így márka képviseletnek. Más versenyeken, illetve rendezvényeken is indultok egyébként? Persze, Komárnóba járunk ki, Egerbe is megyünk. Hát mindenütt, ahol van offroad, most így télen. Hát nyáron természetesen meg a RCOR-en, meg a magyar bajnokin szeretnénk majd ugyanígy egy csapatot építeni. Köszönjük szépen a riportot! Szívesen. Ha már úgyis be van kapcsolva a mikrofon, akkor ide jövök hozzád. Hello. Szervusz, Csuta Gábor vagyok, kihez van szerencsém? Szia, Szívós Tamás vagyok. Látom, hogy szerelgeted nagy erőkkel ezt a buggyt. Vele indulsz egyedül ebbe a mezőnyben? Mármint a versenyen, ez az egy kategóriában indulsz? Igen. És milyen tapasztalatok vannak eddig? Nekem most kicsit vegyes. Én voltam a béna, úgyhogy hát a diffum az elszállt az összes időmérőnél, de egyébként jó. Azért így is bejutottam. Na. És hogy tetszik a verseny egyébként, milyen a hangulat? Hangulat az jó. Nem tudom. Hanyadik versenyed ez neked itt? Itt a második. És előtte indultál más kategóriákban, vagy most a buggyval kezdted? Ez a kezdő, úgyhogy meglátjuk. És egyébként mióta modell az a... Én nagyon régen kezdtem, csak aztán kihagytam egy csomót, úgyhogy mondjuk azt, hogy idén. Aha, értem, tehát egy ilyen újrakezdő, visszatérő versenyző vagy, értem. Honnan érkeztél hozzánk? Sziget Miklósról. A Csepeli modesetől, úgyhogy... És te is akkor az Ansman csapat tagjait díszíted? Ja. Igen. RC-ről ez. Igen. És milyen eredményeket sikerült eddig elérni a versenyben? Nem estünk ki, úgyhogy ez már a legnagyobb eredmény, hogy egybe van az autó. Hát a többit majd talán jövőre. Jó, hát akkor gratulálunk az eddigi versenyzéshez, és további sok sikert kívánunk. Szépen. Köszi. I can't get no sleep.